Hazánkban 1989 óta január 22-én ünnepeljük meg a Magyar Kultúra Napját annak emlékére, hogy 1823-ban Kölcsey Ferenc ezen a napon tisztázta le a himnusz kéziratát. Már hagyomány, hogy ekkor országszerte, így Rákos mentén is különféle kulturális események kerülnek megrendezésre, viszont a koronavírus járvány miatt idén számos rendezvény elmaradt. A 17. kerületben azonban rendhagyó módon online valósultak meg a programok, többek között az a kollektív tárlat is, amely az Erdősröné házban 1996 óta minden esztendőben felvonultatja a helyi képző, ipar és fotóművészek alkotásait. A Magyar Kultúra Napja tiszteletére rendezett különféle programok és kiállítások a koronavírus járványra való tekintettel online voltak megtekinthetőek Rákos mentén. Az Erdősröné ház szervezésében a több évtizedes múltra visszanyúló kollektív tárlat január 24-én került bemutatásra. A kerület művészeinek alkotásait ezúttal is szakmai zsűri értékelte, melynek alapján a fődíjazottat Horváth Tamás polgármester tüntette ki. 1996 óta minden évben itt az Erdősröné házban megrendezésre kerül a kerületi művészeknek egy tárlat, egy kiállítása, amelyben elhozhatják saját műveiket, bemutathatják. Sajnos az idei évben a közönség nem láthatja, ezért csak online formában tudjuk önöknek bemutatni a kiállítást. A kiállítást minden esetben egy szakmai zsűri véleményezi, és a zsűri véleménye alapján kerülnek díjak átadásra. Az idei évben a polgármesteri díjat Szakál Ágnes mögöttem látható műve kapta meg. A díjazott pénzjutalomban és oklevélben egyaránt részesül. Szakál Ágnes festőművész mellett azonban további alkotók munkásságát is elismerte, mind a zsűri, mind pedig a városvezetés. A 2020-as kollektív tárlaton mintegy 30-an mutatták be műveiket. Hatvani Zoltán önkormányzati képviselő azonban utalt rá, idén a részvételi arány még az előző évinél is magasabb volt. Tavalyi évhez képest többen hozták el a műveiket ebben az évben, ez nagy öröm, és hát ez kötelez bennünket, önkormányzatot és engem is, mint önkormányzati képviselőt, hogy azt, amit az elmúlt években, én most már lassan egy évtizede felajánlottam, azt ebben az évben is felajánljam, vagyis azt, hogy egy szakzsűri által kiválasztott művészt támogassak és méltassak és tüntessek ki egy oklevéllel. Az önkormányzati képviselő Domonkosné Bán Mária iparművész és textiltervezőt jutalmazta meg a zsűri szakmai javaslata alapján. Az Erdősröné ház intézmény vezetője Ádám Ferenc kiemelte, a felvonultatott alkotásokat egy kétfős szavazóbizottság minősítette. A szakmai zsűri tagjai sosem kerületi kötődésűek, és mindig igyekszünk olyan zsűrit hívni, aki a különféle művészeti ágakat képviselik benne a tagok. Idén is egy festő volt, Szotyori László, Munkácsi díjas festőművész, és egy nagyon elismert és nagyon sikeres szobrász, Majoros Áron Zsolt volt az, aki részt vett a zsűriben. További elismerésben részesült még Szabó Virág szobrászművész, valamint Ádámfi Pál grafikus. Díjazásukat a Vigyázó Ferenc Művelődési Társaság, valamint annak elnöke, Szabó Tiborné önkormányzati képviselő ajánlotta fel.